Mi a perverzitásod, drága? Nem kerül sokba, csak egy házasságba? Ne aggódj, épp eléggé fájni fog. Csak odaütök, ahova hagyod. Sajnáltathatod magad a világgal, hogy nem nevezed ki az urának. Jaj, szegénykém, mindjárt hányok? Egy-két, még, kész! Lesz! Még, Paulina Weaver and her Aliens, ez a bandád neve. Honnan jött ez a név? A édesanyám adta a Paulina nevet nekem. A becenevem az Panka, de amúgy Takács Paulina vagyok, és angolul a Takács az Weaver. És én nagyon-nagyon nagy rajongó vagyok Sigourney Weavernek, aki szintén Takács, mint én. És nagyon-nagyon szeretem az Alien filmeket is, és akkor így összekapcsoltam ezt a dolgot, hogy akkor legyen Paulina Weaver and her Aliens, ami a rajongásom is az Alien filmek felé, egyik, meg az én kis lelkem olyan szempontból, hogy azért megküzdök a kis idegenjeimmel, vagy éppen a bandám tagjai is, ha mellém állnak, akkor néha nem tudom, melyik univerzumban vagyunk, a Földön vagy a Marson. Ők az én kis marslakóim, nem tudom, tehát egy ilyen Mindenképpen egy biztonságot adó környezetet jelent ez számodra, vagy egy olyan dolgot, amit kedvelsz és imádsz, és nem azért Aliens, mert annyira idegenek tőled, hanem mert pont azért, mert hogy annyira közeliek. Igen, ha mellém állnak, akkor az én bolygómon vannak velem együtt, mert hát a dalokat, a szövegeket én írom, és ők meg segítenek nekem, hogy abból legyen egy szám gyúrva a hangszereikkel, meg a jelenlétükkel, meg a jellemükkel. Érzed az érzést? Közel a vég, ez az ő földje, nem a tiéd. Érzed az érzést? Közel a vég. És ők is tudják, amikor belépnek ebbe a bandába, vagy amikor beléptek ebbe a bandába, hogy ez a jelentés ez ezzel bír, hogy számodra fontos, és egy kedves jelentése bír az Alien. Igen, de viszont az anyakirálynő az én vagyok. Tehát, hogy így... Már csak azért, mert más nő nincs a bandában. Nincs. Remélem, hogy lesz egyébként, mert tervezek vokált, vagy ilyesmi, de még azért ez egy friss dolog. És hát igen, tehát, hogy így körém kell, hogy szövődjenek, mert a szövegekben az én gondolataim és traumáim vannak kiírva, hogy éppen van azért pozitív is, de egyelőre nem sok, tehát inkább. Pedig a dalokból egyébként az jön le, hogy egyébként ugyanannyira van benne pozitívum, mint negatívum. Egy kis kocsmám, szívem csücske, éjjel-nappal nyitva áll nekem. Ide járok mindig, ha fáj, megvigasztal, nekem nem magyaráz, itt engem jól ismernek, hitelem van, szeretnek, megbecsül. De van egy számod, amit több nyelven is szoktál énekelni, a kis kocsmám. Ez hogy jött, hogy nem csak magyarul, hanem franciául is? A színház világból jövök, és színészként kezdtem még jó 30 évvel ezelőtt. Volt egy darab, ami köré francia sanzonokat raktunk, ékeltünk be, és ott ismerkedtem meg a francia sanzonokkal. Nagyon-nagyon megszerettem a stílust, és igazából ezek a dalok tanítottak meg énekelni, úgy ahogy. Kiskocsma dalom, ami amúgy a magányról és az alkoholizmusról szól. Úgy éreztem, hogy olyan sanzonos. És hogy ez egy kísérlet is volt, hogy szól franciául a dal. És ezért meg lett csinálva magyarul és franciául. 2 dalom pedig magyarul és angolul van fölvéve,
mert nagyon szeretem az angol szövegkörnyezetet, de közben alapjában én magyarul írok, az jön a lelkemből, és akkor ami olyan, hogy lefordítható, akkor azt megpróbáljuk akár így is, úgy is megcsinálni, hogy mert miért ne? Tehát, hogy így... Teljesen értelek. Break me down. Never, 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 never break me down. Never break me down. Never, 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 never break me down. És hogyha már magyar, angol, francia, akkor nem tudom, esetleg tetszett bármilyen más dolog életedben más nyelven, ami még helyet kapott ebben a repertoárban, vagy készül helyet kapni, és egy negyedik nyelven? Igen, most egy spanyol terv van. Írtam egy vicces futball indulót. Ez is ilyen kétértelmű, de hát ez most akkor előre spoilerezzük. De közel áll hozzád a futball, vagy mitől jött, vagy hogy jött ez az éklet? Hát itt is ott van a gyerekkori szituáció nekem, hogy ilyen kettősség van bennem, és ez a dalba is be lett írva. Amikor én kislány voltam, akkor fociztunk a családdal, és apukám mindig berakott a kapuba, és mondtam, hogy én félek a labdától. Nem baj, attól még beállsz a kapuba, és akkor én így megpróbáltam kiállni magamért, de nem nagyon sikerült, mert nagyon féltem a labdától. Klasszikus eset, amikor beáll az ember, csak az embert a kapuba nem számít rá, és amikor jön felé a labda rohadt nagy erővel, akkor inkább bármilyen más irányba fordul, vagy... Igen, de szerintem nem is voltam jó kapus. Közben az volt bennem, hogy jó játszani, és jó is nézni néha a meccseket, csak néha nagyon izgultam a meccseken, de viszont az a része az meg fájdalmas volt, hogy de én nem akarok ebben részt venni. De nem szeretné senki, vagy hát az emberek nagy része, hogy pofán találja egy labda, igen, és inkább elfordul. Szerintem ez a természetes reflexió. Majd a dal, remélem, hogy összehozzuk, az inkább arról szól egy kicsit, amikor túlságosan rajonganak valamiért emberek. Egy picit van egy olyan humor benne, hogy amikor túlzásban van véve a futball szerelem, vagy egy alkohol szerelem, nem tudom, szóval, hogy mindig belerakom azt, hogy nem értek ezzel annyira egyet. Tehát igazából, hogyha túlzásban van véve bármi, az szerintem ugye az számaimnak a legtöbbje valóban arról szól, hogy élni és élni hagyni, tehát hogy így legyen egy reménysugár, de azért oda legyen mondva az, hogy ha túlzásokba esünk, az nem jó. És a függőségeket megpróbálhatjuk megoldani, de a belső magányon nem fog segíteni valószínűleg.